Kimi nem mit emel. Én szeretném, én látod, én rajta vagyok a bulin. Látod, már 4 szín van, nekünk ez nullát jelent, mert nekünk még színünk sincsen, így hát azonnal dobni fogunk. Van egy számunk kicsi. Check, hogy mindenki check. Na, majd mindjárt leopetünk. Még egyszer is mindenki nyer. Anyád. Na. 5-ös párral vagyunk a király. 5-ös 8-as, két párunk van. 5-ös 8-as. Jó, de a király alatt meg überelték. Nem, színe van valakinek, figyeld meg, valakinek színe van. 100%. Nyert 5. Egy darab körrel valaki nyert. Pikpakkel fog menni az a 18 dollár. Ugye, most nem menünk be 10. Pikpakkel ugrik az a dzsuvan. Nem lopnak sokat. 10 pillel vannak, ahol 10 pillel vannak. Jó. 10 centet. Mindenki Cent van, dollárba játszunk. Én nyertem. Nem, ő nyert. 1.35-öt nyert. Azt a büdös kurvát, azt mindenkit először loptam. Igen. Buktam 30 centet. Na jól van. Szeretném, amikor nyernél ennyit. Figyelj. Ha minden körben nyersz 30 centet, én itt ülök reggel. Nem De próbálom. hogy mondta, 3 dollár, 2, 1,55, ezeket kell meghúzni. Én beültem 10-el eleve. Nem basszam már fel. Nem 10-el, meg 3 dollárja van. Call 5 This is the micsoda? teaching day. Az micsoda? 5 cent se. 5 cent se. 0,05. Jani nem ordít. Köszönöm. Különben is azt mondod, hogy nem fogsz ordítani. Vagy. Rendben van. Ez volt a first rules. Ne üssél már bazzeg. Te vagy a hajcsár, most hozod a manit. Igás állat. Belévültettem a pénzmagokat. Igás állat. Belévültettem a pénzmagokat. Na. Valójában egy széket kéne hoznom, de valójában neked kéne, mert ez az én főnöki székem. Ez egy boss chair, ha nem tudnád. És a boss itt I am Janos. I know. És az olyan tud, hogy értsd helyzet. Ez olyan... you know. Tudtad, hogy még mi buktunk? Adjál már cigit a kis köcsög. Eldobtam már, nem akarok eltenni ebbe a körbe. Szarnapom volt. Anika, valójában ez a legnagyobb tuti, mert a Utah-on köt ki ez a cumó. És azt lesz fölírva, hogy hogyan bukjunk el 18 dollárt. Ennyi. Már kettőt lehúztak róla. Főleg ami az enyém. Na, akkor ugassatok, ha majd lesz rajta 80 dollár. Figyeljetek, mert Ilyen hamarosan átülünk. nem lesz. Hamarosan átülünk egy másik asztalhoz. Hamarosan átülünk egy 1 dollár 50 centet. Olyant mi nem fogunk tenni. Dehogy nem. Higgyétek el nekem. Ez itt az én debit. Figyeld meg, hogy nyerni fogom ma. Nyakamat rá. Határ, neked már annyi nyakorod le. Valójában én erre fogadok, gyerekek. Ezt hívják Forma 1-nek. Ez puki. Király 6. Kor. Olli. Kor.